A helytelen táplálkozás hatására a transzsír bevitel megnövekedett. Mit eredményez a szervezetünkben, a szívünk egészséges működésében? Hát a transzsírokról régen nem beszéltek, pedig tulajdonképpen ez már a 60-as évek óta nagy probléma. Amerikában már ezt korábban fölismerték, illetve Európa több országában, Svájcban, Svédországban, Dániában teljesen ki is tiltották a transzsírokat. Ezek a transzsírok úgy keletkeznek, hogy tehát először elmondanám, hogy telített-telítetlen zsírok vannak, és a transzsírok. Tulajdonképpen a transzsírokat úgy állítják elő, tehát ez nincs a természetben. És ezt a vendéglőkben, ilyen nagyobb ipari létesítményekben, közüzemi kóstolásban használják. Tulajdonképpen ilyen nagy tömbökbe hidegen sajtolva szállítják, és úgy használják föl. És ez nagyon káros a szervezetre, hiszen érelmeszesedést okoz, ami ugye a szívinfarktusnak az előfutára, de emellett nagyon sok más betegségnek a forrása, akár az Alzheimer-kórnak is újabb felfedezések szerint lehet a forrása, illetve sok egyéb emlőrák, illetve a szervezetben folyó messzesedési folyamatokat is nagyon felgyorsítja, és ezért nagyon káros. Most hoztak egy törvényt, hogy kezdik kitiltani a transzsírokat, vagy legalábbis feltüntetni a termékeken, hogy tartalmaz, és ez már azért nagy előrelépés.